Fiúk, itt vagyunk Budapesten a Liszt Ferenc repülőtéren. Amikor legutóbb innen jelentkeztem, éppen Sri Lankára tartottam. Most ezúttal Ledina is velem tart, és Lisszabonba, Portugáliába fogunk utazni. Tartsatok velünk ezen az utazáson, és nézzetek körül ti is, hogy mi mindent lehet ott látni. A Ferihegyi 2-es terminálról körülbelül 3 órás repülőúttal jutunk el az Atlanti-óceán partjára, miközben keresztül repülünk majd több mediterrán terület, köztük Franciaország és Spanyolország fölött is. A korábbi kataros repüléseim helyett ezúttal egy Wizz Air járatot választottam ki, ami erre a kis rövid útra tökéletesen megfelel, és nem utolsó sorban a menetrendje is pont jól passzol a tervezett utazáshoz. A lisszaboni 2-es terminálra érkezve egy reptéri busszal visznek be minket az 1-es terminálra, a főépületbe. Onnan aztán pillanatok alatt bejuthatunk a városba. Számos buszjárat, és ami talán a leghasznosabb, egy metró is megáll a repülőtérnél. Úgy, hogy aki nem szeretne autót bérelni vagy transfert fogadni, innen tömegközlekedéssel is gond nélkül utazhat tovább. Itt vannak balra a buszok, ott a 705-ös kell majd nekünk, az most nincs itt, de elvileg itt szerintem ott fog megállni valahol. És itt jobbra van a metró, és itt a metrónál kell, hogy legyen egy automata, ahol tudunk venni valamilyen bérletet, ha minden jól megy. Fontos kényelmi funkciót lát el a mozgó lépcső, amin akár a nagyobb podgyászokkal is könnyedén eljutunk az aluljárók minden szintjére. Egy repülőtéri megállónál ez kifejezetten megkönnyíti az utasok helyzetét, ráadásul pillanatok alatt megtaláljuk azt a pontot, ahol jegyet és bérletet vásárolhatunk. Turistaként egy nagyon jó és rugalmas rendszerrel találkozunk. Vannak napi jegyek, de ami számunkra még jobb, az úgynevezett Zapping konstrukció, ami azt jelenti, hogy egy érintős kártyára bármekkora összeget feltölthetünk, amit később az utazások során felhasználhatunk. Készen vagyunk? Készen vagyunk. Megvettük a kártyát. Yeah. És akkor 1.30 lesz egy jó, nem 1.40. Hát megtudjuk, igen. Úgy kell számolni. Jó. Ez a kártya Lisszabonnak a folyótól északra eső területén minden metróra, villamosra, siklóra, a buszokra és még a városi hajókra is érvényes. És végül is konkrétan annyit fizetünk az utazásért, amennyit ténylegesen használjuk is a járműveket. Már is olyan metró van, hogy itt kapuk vannak, és amikor kinyílik az ajtó, akkor nyílik a kapu is. Hogyha hozzánk hasonlóan az óceánparton szeretnétek megszállni és más városon kívüli programot is terveztek, az úgynevezett TST járatokat vehetitek igénybe. Itt már nem használhatóak a sima mágneskártyák, hanem minden alkalommal külön jegyet kell váltani. Bent a városban azonban felpattanhatok néhány igazi lisszaboni látványosságra is. A meredek és hangulatos kis utcákon közlekedő siklókra, vagy a különleges 100 éves villamosokra. Köztük talán a leghasznosabb és legszebb a 28-as és 15-ös járat, melyek Lisszabon történelmi városrészein haladnak keresztül, érintve a főbb látványosságokat. És hát a kocsik kívülbelül már önmagukban is különlegesnek számítanak. Azonban, ha időtök engedi, érdemes lehet felfedezni a folyó túlpartját is, ahol egy a Brazilhoz hasonló hatalmas Jézus szobrot, halászfalut és más érdekességet is találunk. A megvásárolt utazókártya a Toyotát szelő 3 kompon is érvényes. És a város mellett sok érdekességet tartogat Portugália óceánparti része is, ahol közelebbről betekinthetünk a helyiek életébe. Bevállalósabb utazóként nem mindennap élmény lehet egy kis biciklis kiruccanás, szörfözés vagy csak fürdőzés kisebb bodyboardokkal, felkeresve a helyi szörfparadicsomokat. Wow. És persze letérve a turista térképekről igazán különleges, főleg csak a helyiek által látogatott titkos pontokra is eljuthatunk.
És hogy ne maradj le a kis portugál felfedező útunkról, iratkozz fel a csatornámra, és tarts velünk te is virtuálisan, miközben bejárjuk Lisszabont és a tőle délre eső tengerpartokat.